Játsz velem egy játékot, és válaszolj nagyon gyorsan az alábbi 5 kérdésre. Mennyi 2 meg 2? Mennyi 4 meg 4? Mennyi 8 meg 8? Mennyi 16 meg 16? Most pedig gondolj egy zöldségre, és mondd ki jó hangosan a nevét. Ha te is a sárgarépára gondoltál, akkor az emberek 98%-ához tartozol. De ha valami másra, akkor a te agyad teljesen máshogy jár. Írd meg kommentbe, hogy mi volt az első gondolatod.